Hello mindenkinek! Megpróbálom bemutatni videón, hogy hogyan működik a programozható Matrix készülék, és hogyan lehet ezt beprogramozni. Hogyha ez a távirányítód van, akkor ezzel a jobb oldali gombbal tudjuk bekapcsolni, és elindítani pedig úgy tudjuk, hogy megnyomjuk középen az OK gombot, és akkor beáll arra a programra, amit utoljára használtunk. De hogyha mi egy másikat akarunk, akkor bekalapáljuk azt, hogy mondjuk a 23-as program, akkor az a 023, ez a depresszió program, megnyomjuk az OK gombot, és elindul, és megy 16 percen keresztül. Hogyha közben valami dolgunk van, akkor be tudjuk pauzálni, tehát szüneteltetni, akkor megnyomjuk a középső OK gombot, és akkor szünetel. Hogyha befejeztük a dolgunkat, pisi, stb., akkor ismét az OK gombot megnyomjuk, és ez folytatódik. Hogyha szeretnénk kikapcsolni, akkor ezt a lefelé nyilat megnyomjuk, és akkor megáll ez a program. Hogyha ki szeretnénk kapcsolni a gépet, akkor először ki kell lépni ezekből a programokból, még egyszer az alsó nyilat megnyomjuk, tehát kétszer nyomtuk meg az alsó gombot, és akkor már ki tudjuk kapcsolni ezzel a jobb oldali András kereszt gombbal. Na most nézzük meg, hogy hogyan lehet ezt programozni. Ez egy picit már bonyolultabb. Először is kapcsoljuk be a gépet az András kereszt gombbal, és a programozáshoz ezt a lefelé nyilat kell kétszer megnyomni, majd az OK gombot. És akkor itt van a kézi beállítás, ahol be lehet állítani az általunk kívánt program sorozatot. Itt nekem már be van állítva a 18 programom, tehát a 118-ig tele van, tehát tovább kell léptetnem a 119-esre. Ezt én nem tudtam máshogy megfejteni, csak úgy, hogy a jobb oldali nyilat annyiszor nyomom, amíg el nem érünk a 119-eshez. 8-9. És akkor elkezdjük itt a program frekvenciák beállítását. Megnyomjuk az OK gombot, és akkor itt van, hogy például ezt már beállítottam próbából a 10 Hz-re. De nézzük meg, hogyha mondjuk 100 Hz-re kell beállítani. Akkor ezt úgy kell, hogy mindig a nullákat azt ki kell tölteni. Tehát 0, 0, 0, 100 Hz van beállítva, akkor megnyomjuk az OK gombot, és most beállítjuk az időt. Mondjuk ne 180 másodpercet, hanem 360 másodpercet, akkor 360, és OK. Akkor ezt a programlépést tárolta, és akkor tovább kell mennünk a következő, mert itt látjuk, hogy itt ez az 1-es lépés volt. Nekünk most a 2-es lépésre kell menni, akkor megnyomjuk a jobb oldali gombot, akkor ez fölfelé ment a 2-esre, és akkor kezdődik a következő frekvenciasor beállítása. Mondjuk ez legyen a 10.000 Hz, akkor ez 0, 1, most 10.000, ez OK, és akkor nézzük az időt, azt mondjuk, hogy 160 szekundum, 160, és OK. Akkor már tárolva van 2 programlépésünk. Na, vegyünk hozzá még egy harmadikat, megint a jobb oldali nyílra lépünk, akkor az L3, a harmadik programlépés, és ez mondjuk legyen 100 000 Hz, jó? Vagy 100, igen, legyen 100 000 Hz. Megnyomjuk az 1-est, és már ott is vagyunk a 100 000-nél. OK-val ezt eltároljuk, és akkor az időt beállítjuk mondjuk 160 másodpercre. 160 másodperc, megnyomjuk az OK gombot, tárolta mind a 3 programlépésünket, tehát a 119-es program helyen ezt a 3 frekvenciát állítottuk be, megnyomjuk a lefelé gombot, akkor ez tárolva van, és még egyszer, hogy kiugorjunk a programozásból. Jó? És itt vagyunk. És hogyha most akarjuk futtatni, akkor a középső OK gombot nyomjuk. Utoljára a 23-asat futtattuk, de most a 119-es szeretnénk.
elindítjuk az OK gombbal középen, és látni, hogy ez 11 perc és 20 másodperces programot fog végigfuttatni. Leállítani azt a lefelé gombbal tudjuk, még egyszer akkor kiugrunk, és akkor ki tudjuk kapcsolni ezzel. Hát remélem, hogy látható volt minden. A program frekvenciákat azt mindenki a leírásában megtalálja. Úgy van egymás mellett, hogy a programfrekvencia és a szükséges idő. Hogyha nincs idő megjelölve, akkor nem is tudom, akkor vagy 100, hogy is van, hányszor, vagy 180 másodpercet, vagy 360-at. Erre most hirtelen nem emlékszem. Egy pillanat megnézem. Jó, akkor bekapcsoljuk. Beállítjuk a kézi beállítást, és megnézzük a 101-es programon. Igen, 180 másodperc, látjátok, ott vannak 180 másodperc. Tehát ha a használati utasításban nincs külön jelezve, hogy hány másodperces a program, akkor automatikusan 180 másodpercest kell beállítani. Jó, ahol nem ez, ott külön meg van jelölve. Na hát jó programozást mindenkinek. Hali!